Az elektronikus jel igazoló rendszer használatához először is fel kell telepítenünk a mobileszközünkre a HEMS alkalmazást, és itt a regisztrációt követően belépünk a felületre. A megjelenő felületen van lehetőségünk kiválasztani a vadásztársaságot, abban az esetben a több vadásztársaságnál is felhasználói fiókkal rendelkezünk. Ha csak egy vadásztársaságnál, akkor értelemszerűen csak azt az egyet tudjuk kiválasztani. Ezt követően térképi megjelenítést is láthatunk a vadászterületről. Gímszarvas elejtés történt, ekkor nekünk a feladatunk a jelentés létrehozása, amelyet a jobb alsó sarokban lévő zöld gombbal tudunk megtenni. Arra kattintunk, és felugrik egy ablak, ahol a jelentés létrehozására kattintva egy menüsorban, egy menürendszerben találjuk magunkat, ahol az adataink már feltöltésre kerültek a regisztráció során. Itt az első és legfontosabb az, hogy az elejtés időpontját rögzítjük a mikor történt menüpontban. Ennek az időpontnak tökéletesen egyeznie kell a beírókönyvben szereplő elejtési dátummal. Az elejtés időpontjának kiválasztásához először is a napot kell megadnunk, ezt követően pedig az óra percet. Az óra kiválasztását a külső körével látható számok alapján a délelőtti órákra vonatkozóan tudjuk megtenni, a belső kiskörben szereplő számokkal pedig a délutáni időszakot tudjuk kiválasztani. Ezt követően pedig a percre fog ugrani az órácska, és ott lehet kiválasztani az elejtés idejének a percét. Az elejtés időpontját miután megadtuk, ezt követően van lehetőség az elejtett vadfaj megadására. Ez a mi esetünkben mindig gímszarvas lesz. És miután ezt kiválasztottuk, ezt követően tudjuk megadni az elejtett faj ivarát és a korosztályát. Jelen esetben egy gímszarvas bika fiatal csapos bika elejtés történt. Miután ezt rögzítettük, a nagyvad azonosító jelet kell felvezetnünk az alkalmazásba. Ez jelen esetben 00 15 35 02. A nagyvadazonosító megadását követően a mit szándékozol tenni a vaddal menüponthoz kell lépnünk, és mivel a jogszabály ezt nem kéri a vadászatra jogosultaktól, ezt az információt, ezért itt van lehetőségünk arra a válaszadásra, hogy nem ismert. Természetesen mást is válaszolhatunk, hogyha saját magunknak szeretnénk gyűjteni ezeket az információkat, de alapvetően a nem ismert kategóriát tudjuk itt kiválasztani. Miután ezt megtettük, a 3 fotó elkészítéséhez léphetünk. A fotódokumentáció elkészítéséhez a fotó ikonra kattintva belépünk az alkalmazás fotókészítési funkciójába. Nagyon fontos, hogy a fotókat csak ezen az alkalmazáson keresztül készíthetjük el. Az első fotó, amikor a teljes alakos képet kell elkészítenünk, a nagyvadazonosító jel behelyezését követően. Itt jól látható, ugye a fej is rajta van a testen, illetve ugye a lábvégek se kerültek levágásra. Az első fotót tehát ilyen állapotban kell elkészítenünk. Miután elkészült az első fotó, rá lehet kattintanunk ugye a mentés gombra, vagy a mégse gombra. Ha nem felel meg az élesség, vagy egyéb problémánk van, belógó dolog történt, hogy bemozdultunk, akkor a mégse gombra kattintva nem mentjük el a képet. Hogyha elmentjük a képet, akkor ez rögzítésre került, és a rendszer tárolja ezt a fotót. Most mi ebben az esetben elmentjük ezt a fotót. Ezt követően még később van lehetőségünk a törlésre is, hiszen ott látható törlés gombbal
a fotót ki tudjuk törölni. Tehát több képet is tudunk készíteni adott esetben, mint a szükségesek, és ki tudjuk választani közülük a teljesen megfelelő képanyagot. A második fotó elkészítéséhez a két hátsó láb véget le kell választanunk a testről. Lehetőleg minimális elmozdítással a teljes testet, és így kell elkészítenünk a második fotót. Itt is szintén dönthetünk úgy, hogy elmentjük, vagy nem mentjük ezt a képet. Mi most elmentjük, mert egy jó kép, és aztán ezt követően készítjük el a harmadik fotót, amely az nagyvad azonosító jelnek a jól olvasható formátumát kell, hogy tartalmazza. Menjünk közelebb ehhez. Onnan már ez teljesen jó. A 3 fotó elkészítését követően itt ellenőrzésre is van lehetőségünk, érdemes is ezt megtenni. Jól láthatóan a nagyvadazonosító is olvasható, azonosítható, tökéletes. Hogyha online kapcsolatunk van, akkor rögtön beküldhetjük, feltöltésre kerül. És a feltöltésünket a sikeres művelettel lehet nyugtázni. Ezzel teljesítettük az egyedre vonatkozó igazolási kötelezettségünket. Ellenőrizhetjük a jelentésünknek a beküldését, az állapotát. Gyakorlatilag tartalmazza a megadott információkat, és ott a 3 fotó is, amely feltöltésre került.